Magyar, lengyel és szlovák diákok találkoztak egymással a Nemzetközi Piarista Fiatalok Találkozóján, a Pifitán. Az összejövetelnek a 300 éves Váci Pista Gimnázium adott otthont. Magyar, lengyel, szlovák diákok imádkoztak, énekeltek közösen a Pifitán, a Piarista Fiatalok Váci Találkozóján, de nem először. Többen közülük már a Lengyelország 13 éve hagyománnyá vált nemzetközi találkozón is részt vettek. A mai fiatalság számára nagyon fontos, hogy egy kicsit csendben legyen ebben a rohanó világban, ahonnan minden az információk ezrei áramlanak a fejükbe. Fontos, hogy egy picit el tudjanak csöndesedni, hogy ebben a csöndben tudjanak találkozni Jézussal. Że to dzieje się samo, kiedy się tylko ma odwagę otworzyć serce. Amikor találkozni szeretnék Jézussal, akkor egyszerűen csak becsukom a szemeimet, kinyitom a szívemet, és elképzelem, hogy Jézus átölel engem. Itt van velem, és szólhatok ő hozzá. Megbízhatok benne, és ő válaszol nekem, amit el akarom mélyíteni a vele való kapcsolatomat. Itt olyan fiatalokkal találkozom, akik nagy részükben hasonlóan gondolkodnak, hasonlóan látnak, és hasonlóan fogják fel a dolgokat így a hitről, vallásról, életről, mint én. És egyszerűen jól érzem magamat közöttük. Alapvetően a beszélgetések nem hétköznapi témákról zajlanak, tehát ezek a beszélgetések segítenek, valamint a misékre való előkészületek, szentségáskor való részvétel, éneklések, imádkozások, ezek mind segítenek. A találkozó résztvevőinek lehetőségük nyílt az Istennel való kapcsolatuk elmélyítése, barátságok kialakítására, miközben megismerik egymás kultúráját és megerősödhetnek közös hitükben is. Üdvözlét, áldott létek, jóságosabb voltál, szentség, annyi dicsérettel, amennyit az imádandó szent háromság mindanatóságának művel, tudaton megismer, jóságban óhajt. Azért fontos, hogy szervezzünk ilyen találkozókat a fiataloknak, mert a világban sok minden mással találkoznak, akár az Istenen keresztül, akár a médiumokon keresztül, de senki sem beszél nekik az Istenről. Fontos, hogy tanúsot tegyünk mi is a hitünkről, és beszéljünk nekik az Istenről, mert hiszünk abban, hogy számukra a legfontosabb dolog az Istennel való kapcsolat. Erről senki más nem fog beszélni, nekik csak mi. Azáltal, hogy itt a találkozókon együtt játszunk velük, imádkozunk velük, részesei lehetnek az életünknek, és ezáltal tulajdonképpen gazdagodik az ő hitük. Elmélyül az Istennel való kapcsolatuk, hiszen látják azt, hogy az Istennel együtt lenni jó dolog. A találkozón a piarista szerzetesek a diákoknak gyónási lehetőséget is biztosítottak, a lelki programok középpontjában pedig természetesen az eukarisztia és a Szent Mise ünneplése állt. A lelki programok után egy fergeteges hangulatú farsi mulatság vette kezdetét, ahol a közös táncolás és éneklés sem maradhatott el. A diákok legközelebb idén-nyáron Ukrajnában találkozhatnak egymással. A magyarországi találkozó a Pifitát a rendezvény sikerességének köszönhetően pedig várhatóan a magyar piarista szerzetesek jövőre is megrendezik.